Év kiváló szakemberedi 2024-ben aranycsillag fokozat Barlai Roberto. Új medicina GNM biológika magyarországi meghonosítója, fordító, előadó, tréner, konzulens. 2019-ben Roberto már megkapta a szakmai elit által kiosztott év kiváló szakembere díjat, melynek rövid videóját a Biológika tévén is megtekinthetik. Az év kiváló szakembere díj aranycsillag fokozatát ezúttal elsősorban a 2021-ben elkészült alkotása, a Biológika szervatlasz legújabb 2021-es kiadása miatt kapja. Mint természetgyógyászati orvostudományi körökben már ismeretes, Roberto könyve a dr. Hammer által feltárt új medicina csíralemez központú rendszere, vagyis szövettantípus alapján mutatja be az emberi test szerveit és a hozzájuk tartozó tudnivalókat. Nem csak azért érdekes és értékes ez a könyv, mert leírja, hogy egy adott szerven egyáltalán milyen betegségek léteznek, hanem azért is, mert közérthetően írja le, hogy milyen érzelmi konfliktust kell elszenvedni egy adott elváltozás beindításához. Leírja azt is, hogy milyen tüneteket tapasztalunk a konfliktus aktív alkalmazkodási szakaszban és a konfliktus utószakaszban, a regenerációs szakaszban. Ez a legutóbbi kiadás még a korábbi kiadásokhoz képest is részletesebb, ezen felül olyan oldalak, olyan szervrészek is kerültek bele, amelyeket a korábbi kiadások nem tartalmaztak. Már önmagában is elismerésre méltó dolog, hogy valaki egy ilyen átfogó orvostudományi anatómiai atlaszt készít, amely még a lelki megéléseket is tartalmazza. Amiért ez évben Robertót díjra jelöltük, hogy a Biológika szervatlasz nem csak magyarul, hanem németül és angolul is megírta, elkészítette. Nem mindenki tudja, hogy másfél évet töltött egy stúdiószobában a számítógép képernyője előtt, míg megírta, megszerkesztette az atlaszt, először német nyelven, aztán lefordította azt angolra, és végül elkészítette a magyar nyelvű változatot egymaga. Elmondása szerint azért tett bele ennyi időt és erőfeszítést, hogy az embereknek ne kelljen éveket várnia az atlasz fordításaira. 2021-ben Roberto visszavonult, jóval kevesebb publikáció jelenik meg tőle, ritkán tart már tréninget, számos korábbi oktatásszervezési szabadegyetemvezetési tevékenységét abbahagyta. Ám ez nem azt jelenti, hogy letette a lantot. Jelenleg is ismeretterjesztéssel foglalkozik, fordításokban működik közre, a Biológika szervatlasz belföldi és külföldi terjesztésén munkálkodik. Ritkábban, de továbbra is készít díjmentes oktatóvideókat, vagy éppen vele készítenek műsorokat, riportokat, illetve konferenciákon tart előadásokat, rendezvényeken vesz részt előadóként. Munkásságának köszönhetően ma már bárki ingyen hozzáférhet ezekhez a létfontosságú biológiai orvostudományi elváltozástani ismeretekhez, és azok az emberek is megérthetik, akiknek nincsen orvosi előképzettsége. Hammer doktor felfedezése felbecsülhetetlen érték az emberiség számára, melyet Roberto egyszerű és közérthető formában tett elérhetővé, megtanulhatóvá számunkra, mert a megelőzés jobb, mint a fájdalomcsillapítás, ahogy Roberto mondani szokta. Gratulálunk! Take me back to the night.